legyen szó kánikulai hőségről, legyen szó hideg, téli, zord időjárási körülményekről, mindig a vízparton vannak. Egy ilyen mindenre elszánt és a hideget jól bíró teszthorgász barátomhoz, Borbilo Ádámhoz igyekszem, és egy olyan tagon fogok vele horgászni, ahol én még soha eddig nem horgáztam. Ez nem más, mint Nagyszínás és a Színáskárp horgásztó. Hogyha az autóm külső hőmérőjére pillantok, akkor 3 Celsius fokot mutat, amely hát a téli viszonyokhoz képest azt mondhatom, hogy jó, de finoman szólva sem túl meleg. Viszont ami nagyon fontos, hogy most még a tavak felszíne nincs befagyva. De hogyha bejön az, amit az időjósok a hét második felére, pontosabban már a hónap utáni napra jósoltak, akkor nagyon-nagyon durva, markáns hidegfront betörés várható, és akár -20 Celsius fok is lehet az országban, amely gyorsan befagyasztja a tavak felszínét. Nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy egy ilyen markáns hidegfront betörés előtt, amit a halak már biztos, hogy érzékelnek, vajon hogyan reagálnak mindenre? Tudunk a mai nap folyamán pontyokat fogni? Hamarosan kiderül. Jó reggelt, üdvözöllek Gábor! Itt a horgászhely. Nézzük meg! A megérkezés után Ádám által javasolt csalikból kivettem egy szemet. Az első a Legend Wafter édesananász volt. Ezt követte a csilistintahal, majd a tüzes ponty. Érdemes előre beáztatni, felpuhítani egy kicsit a külső felületét a csaliknak, gyorsabb lesz így az oldódás, amely jutalma az előbb érkező kapás. A Spicy Krill etetőanyagot alapul véve készítettem egy szúnyoglárva kivonattal, valamint egy folyékony mája és csípős paprika kivonattal ízesített verziót. Ezeket már előző este megnedvesítettem, de a helyszínen végeztem az ízesítésüket és a készre keverésüket. A jóból nem kell sok, ez egy nagyon markáns, krill alapú, csípős májos ízű keverék, amely hatékony a nagy testű alak szelektív horgászata során, akár a leghidegebb tavakban is. Ezt az alapos átkeverés után mindenképpen át kell törni. A végeredmény magáért beszél. Ez egy igazán ízes, színes, gyorsan oldódó etetőanyag. A szintén előző este megnedvesített Four Seasons Method Pellet Mix téli változatából tettem egy jó marékkal elsőként a tálkába. Ehhez egy marék csípős májas etetőanyagot tettem, és jól összekevertem. A kettő együtt egy igazán tartalmas, nagyhals keveréket alkot. A mederfenékre kerülve gyorsan bont, optimális mértékben felhőz, de a darabos, nehéz pelletszemeknek köszönhetően megvárja a későn érkező termetes pontyokat is. A 10 mm-es csalitüskére elsőként 2 szem csontkacot tűztem. Elmaradhatatlan ez számomra a hidegvízi pontyozások során. Majd a vízben ázó, a külső felületén már felpuhult, édes ananász wafter csalit tűztem a tüskére. Mindig ellenőrzöm a csalit. Ha lassan süllyed, akkor tökéletes. A kosár megtöltése során elsőként félig töltöm a szerszámot. Ennek közepébe helyezem a csalit, majd bőségesen rakok etetőanyagot a töltőbe. A Dart XL metódkosár az átlagostól nagyobb mennyiségű etetőanyag és nagy csalik bevitelére képes. Íme a bevetésre kész, megtöltött távdobókosár.
A horgászat során keresőhorgászatot végeztünk. Én 70 és 100 méter közötti távolságban próbálkoztam. Alapozretésről szó sem volt. Sőt, meggyőződésem, hogy a gyengén, óvatosan táplálkozó pontyoknál ez télen kifejezetten káros. A népszerűbb helyekhez jár csónak is, amely elsődlegesen a halvédelmet szolgálja, ugyanis a tóban vannak akadók is. Ha egy ilyenbe menekülne a halunk, mindenképpen meg kell próbálni a csónakkal följállva kiszabadítani. Szerencsére nekünk nem volt rá szükségünk. Egész nap váltakozó intenzitással esett az eső, így elkelt a meleg, vízálló ruha és az ernyő is. Most éppen nem esik az eső, tudunk egy kicsit beszélgetni. Ádám, itt nagy lendülettel bedobáltunk reggel, de hát annyira nem húzgálják a végszelékeinket a halak. Hát ez egy nyugodt peca, egy kivárós peca. Gyakorlatilag eltelik 50 perc, 1 óra is, mire végül megörül a bottok svicce. 57 perc vagyok bedobva, most az előbb néztem, hát akkor lassan időszerű lenne. Mit kell tudni egyébként a tóról? Ugye azt előzetesben már láttam a képeid alapján, meg meséltél is nekem arról, hogy kevés, de minőségi nagytestű hal él a tóban. Igen, ez így van. Ez egy nagyon régi, öreg homokbányató. Legjobb tudomásom szerint az 1970-es évek elején kezdték el bányászni, és a 2000-es évek elejére érte el ezt a végleges formáját és állapotát. Mekkora ennek a területe? Ez úgy hozzávetőlegesen olyan 5 hektár körül van. Látszólag egy teljesen homogén megyerszerkezetű tóról beszélünk. Ez most csak a látszat, vagy vannak benne tagoltságok? A látszatcsal egyértelműen ez egy igazán mély és egyenetlen medrű homokbánya. Az átlag mélysége 5-6 méter, de ezen a részen itt előttünk akár 7-8 méteres mélységek is vannak. Láttam ott egy bóját a helyemnek a jobb oldalán, az mit jelöl? Oda semmiféleképp ne dobjál, Gábor. Ott egy elég nagy kiterjedésű akadósor van. Akadó? De milyen akadó? Vagy mit helyeztek ott el? Vagy hogy került oda? Bedőlt fák, főleg régi megy- és cseresznyefák, úgyhogy semmiféleképp nem horgásszuk azt a részt. Hát az nem fénytechnikának való. Ennek a nagy vízmélységnek köszönhetően komoly hőtartalékai is maradnak ennek a tónak, sokkal nehezebben fagy be, mint egy sekély vízű tavacska. De milyen hatással van ez az itt élő halakra? A halak egész télen aktívak maradnak, a fenéken tartózkodnak és ott is táplálkoznak. Ezzel szemben a tavaszi és nyári időszakban, amikor a teljes vízoszlopot járja a hal, és napközben fédelbotos technikával gyakorlatilag lehetetlen kapást kicsikarni. Akkor elvileg most vagyunk a legjobb időszakban a vízparton, de mivel már eltelt több mint egy órossza az első bedobásoktól számítva, szinte frissítsünk és dobjunk újat. Ádám kitartóan a Legend Pellet Wafter édes ananászcsalit használta. Míg én az első sikertelen dobások után már is másik csalikat tettem fel. Csak persze ezt később mondtam el neki. Ő azzal is próbálkozott, hogy csak a horgot nyomta a kajakupac tetejébe, így azonnali gyors kioldolást és hozzáférést biztosítva a csali számára. Horgászbarátom megpróbálta közelebb 50 méterre, majd később a nád mellé is kidobva. Én egy olyan keveréket állítottam össze, amely ebben az időszakban, ezen a tavon már többször is bizonyított. Ennek az alapja egy zacskó Blendex tintahal polip etetőanyag. Ehhez kevertem hozzá egy doboz 4 évszak metód pelletet, ebből is a tél változatot. Ehhez került hozzá egy teljes flakon CSL Tuning tengerkincse hidegvízi aroma, illetve ami rendkívül fontos, egy fél flakon spéci additív szúnyoglárva kivonat. Ez bekevert állapotban így néz ki. Hoppá, nézd, Ádám! Kapás, húzza! Azért volt ilyen óvatos kapása, ez jött felénk. Jó halnak tűnik? Ez jó súly. Jó súly. Aha. Középtájon foghatak adót? Nem, elmeteg nem. Mondtam neked, hogy milyen csalit tettem föl? Még nem. Próbálgattam ezeket a színes csalikat, amik neked beváltak. Ugye azokra nem volt kapás. És föltettem egy brutál liver, az egy brutális máj, Wafter csalit, és abból is a barna színűt, 2 csontival. A csonti, meg a barna, lehet a sötét szín, lehet, most jobban működik, mint a feltűnő világosak. Túlságosan jó idő van még egyébként, vagy tudja a fene, hogy miért pont ez a szín tetszett meg neki, de én mindig azt mondom, hogy véletlenek nincsenek. Az eső is újfent elkezd esni. Gyönyörű nagy tőpony. Ez már a miénk lesz. Ott van még a szájában a csali.
Ez bizony valami ilyen, Gábor. De szép. Gratulálok, Gábor, gyönyörű hal. Köszönöm szépen. Ez igen. Gyönyörű nagy bányatavihal. Ekkorára oldódott le a kis barna pelet. Ott a két szemcsonti is. Gyönyörű szép szája van, ez nem túl sokat volt még horgon. Őrizzük is meg ilyennek ezt a szép halat. Fú, de jó súlya van, Ádám. Ez egy gyönyörű tőponty. Azt a mindenségét. A szénáskár horgásztó igazi kincse. Ez igen. Gratulálok hozzá, Gábor. Nagyon köszönöm. Hát ott megérkezett az eső, és megérkezett a hal is. Jó súlya van. Gyönyörű hal. Itt vannak ezek a csábító, finom, színes, ízes csalik, de ezek egyike sem adott még jelen pillanatban halat. Amivel fogtam, ahogy említettem, az nem más, mint a brutál liver. És ebből is a barna színű, kisebb méretű változat. A 10-es csali tüskére 2 szem fehér csonti került fel elsőként, és ennek a végébe tűzöm a brutál liver peletet. Az egyértelmű, hogy ezt a csalit nem a rikító színe, hanem az intenzív és erőteljes íze miatt vette föl a hal. Minden apróságnak jelentősége van. Gondolom az nem kérdés, hogy a 2 kaja közül melyik volt a kosárban? A májas. Ez kerül újfent a kosárba. De volt még egy apró trükk, amit a töltése során az előzőekben is alkalmaztam. Miután először megtöltöttem a kosarat, aktivátorsprével, abból is az édes szamóca ízesítésűvel fújtam be. Most is ezt fogom csinálni. Így jó alaposan. Miután beszívta, akkor egy vékony réteg eredetanyag újfent a töltőszerszámba, rá a csali, és így nyomom a kosárba. Na, ebbe aztán van minden. Itt a következő. Nagyon vártuk már. Hogy megyünk bele a délutánba, úgy látom, úgy élednek fel a halak. Igen, ez itt egyébként is jellemző ezen a tavon. Én is ebbe az időszakban a halaim zömét mindig a délutáni, sőt inkább a késő délutáni órákban szoktam fogni. A délelőtt arra volt, hogy fölkészüljünk, és ráhangolódjunk a horgászatra. Meg kitapasztaljuk azt, hogy mi kellhet a halaknak. Mert gondolom mondanom sem kell újfent a barna színű Brutális máj. csali kelt el. Ez is jó halám. Van már a part előtt, de még nem láttuk. Akkor horgász, amikor jól esik. Már pedig ez egyre jobban esik. Úgyhogy ideális a horgászidő. Jó, itt vagy. Hihetetlen nagy erőbe van. A gyönyörű tőponty után egy tükörponty. Ez is a miénk. Megy ez nekünk, Ádám. Gratulálok, Gábor. Köszönöm. Milyen szép, pocakos, jó formában lévő téli ponty. Le a kalappal a dolgozd előtt. Gyönyörű halakat nevelnek itt Nagy Szénáson. Megfigyeltem, Ádám, amikor együtt horgászunk, akkor mindig nagyon szép halakhoz van szerencsém. Igen, gyönyörű halakat fogtunk már együtt. Remélem a folytatásban hasonló szerencsém lesz nekem is. Hát most már te jössz.
2 gyönyörű szép téli ponty, és mind a 2 bőven 10 kg feletti. Köszönöm szépen a véleményt. Nem kérdés, hogy újfent ebből a csaliból teszek föl, csak a kisebb méretből. Ez most valamiért nagyon tetszik nekik. Semmi nem változtatok, ugyanúgy elsőként 2 szem csonti csalitüskére, majd ezt lezárom a barna színű brutál liverpelettel. 2 hal után már semmiképpen sem mondhatnánk azt, hogy ez pusztán véletlen műve. Látva azt, hogy milyen kevés kaja fogy, itt most magammal hoztam, ez némi túlzás, egy évig elegendő. Egy kicsit túl kalibráltam, hiszen alig fogyott, hát még egy fél liter kaja sem mai nap folyamán. Annyit változtatok, hát ha ezzel még tovább tudom turbózni, hogy befújom elsőként aktivátorsprével, ugye ezzel az epres változattal, és van itt nálam Tornado gél is, szintén epres változat. Ez jó kis sűrű cucc. Hát ha még előbb odairányítja a halakat. Kevéske kaja a töltőszerszám alsó felébe, ráfektetem, és cupp, belenyomom. Így néz ki. Ezt én megzabálnám. Legszívesebben beleharapnék a kosárba, annyira jó illata van neki. Legalább 6-7 másodpercnek el kell telni, mire érezhetően a kosár a megyelfenékre koppan, és akkor lazul meg a zsinór. Az egyik végszelékemen 45, még a másikon 55 g-os kosár van. Eddig csak a 45 g-os kosarat húzta el. Most, hogy ez is véletlen vagy sem, majd a végén kiderül. Megvan végre. A nád mellé kidobott végszeléken volt a kapás? Igen, a balos botomon. Nem is tűnt rossz halnak ez sem. Szépen dolgozik a bot. Igen. Most valamire kisebb merítőt fogtam meg, lehet, hogy kevés lesz. Lehet, hogy alul méreteztük egy kicsit. Na majd kiderül. Az újabb fal. Ügyes vagy, Ádám. Köszönöm, Gábor. Gondolom a csalit azt te is kitalálod. Látom. Jóra oldódott a brutál liver. Igen, jó sokáig benn volt, de hát ha ez kellett neki. Nézd, Gábor, milyen gyönyörű aranyszínű bányatavi tőpony. Szép nyurgal. Igazi őserű ez is. Gábor sikerességét látva, én is brutál liver csalira váltottam. A használt etetőanyagon semmit nem változtattam, ugyanaz került a kosárba, viszont Tornado aktivátor spray édes szabócával, illetve aktivátor gél úgy szintén édes szabócával tovább növeltem a csalogatóhatást, majd egy újabb réteg etetőanyaggal fettem be ezt. A felcsalizott horgot pedig a kajakupac közepébe szúrtam. Remélem ad még egy halat.
Itt van már a part közelében. Ádám, lassan jöhetsz szákolni. Nagyon merítő fejjel készültem. Te optimista vagy. Milyen jó erőben vannak ezek a halak. Hideg víz ide, hideg víz oda. Ezek kőkeményen dolgoznak. Ez már a miénk. Már az előző tükörpontnál is föltűnt, hogy milyen hosszú bajsza van. Ennek is van vagy legalább 2 cm. Nagyon szép egészséges hal ez is. Fantasztikus élmény itt Nagyszínáson horgászni. Ebben az időben ilyen gyönyörű halakat fogni nem hétköznapi. Nagyon-nagyon örülök annak, hogy Ádám meghívásának eleget téve eljöttem és kipróbálhattam ezt a tavat. Jó szívvel ajánlom bárkinek, aki nem fél a téli körülményektől, szereti a kihívásokat, és ilyen fantasztikus halakat szeretne fogni. Ádám, mielőtt bedobok, beszéljünk már át egy dolgot. Lehet, hogy nincs különösebb jelentősége, de tudod, én mindig azt mondom, hogy soha nincsenek véletlenek. Nekem a főzsnorom, bár az tök ugyanaz nálad is, Igen. szuperszenzitív, tehát némi túlzással átlátszó, a vízben láthatatlan. Viszont ami különbség, ugye a folytatás, az a dobóelőke, nálam monofil, Nálam pedig fonott. nálad fonott, és ugye talán ettől sokkal fontosabb és lényegesebb, az nem más, mint a horogelőke, amely ugye az én esetemben szintén monofil, Nálam pedig úgy szintén fonott. nálad pedig fonott. Ugye egy 12 cm hosszúságú, 0,18 mm átmérőjű monofil horogelőkét használok, míg ugye te a fonott horogelőkét is rövidebbre 8 cm-esre kötötted. Most nem tudom, hogy van ennek jelentősége, de hát ugye eddig fogtam 3 darab pontyot, te pedig egyet. Ez igaz. Próbáljuk már meg azt, hogy adok ebből a monofil horogelőkéből, cseréld le a fonott horogelőkédet az egyik botodon, és akkor meglátjuk, hogy ad-e halat az, vagy sem. Tegyünk egy próbát. Tessék, Ádám. Nincs sok kapás, hiszen eddig 4 darab halat fogtunk, de azt 4 kapásból, és egyetlen egyet sem rontottunk el. Nagyon érdekes, hogy nagyon ritkán rajzolódik ki valami ennyire kristálytisztán, mint a mai nap folyamán. Ez nem más, mint a csali kérdése. Ugye a délelőtt az tulajdonképpen eltelt a különféle színes csaliknak a próbálgatásával, és egyetlen egy kapás nélkül megúsztuk. Amikor föltettem, az elrepült, de nem számít, amikor föltettem elsőként ezt a Legend Pellet Wafter brutális máj ízesítésű és barna színű csalit, onnantól kezdve elkezdtük fogni a halakat. Tehát úgy gondolom, hogy nincs is más opció, és nincs is értelme semmi mással próbálkozni, ráadásul úgy, hogy jó esetben talán még egy másfél oroszlánk van sötétedésig, aztán be kell fejeznünk a horgászatot. Hát, ha a hátralévő időszakban még tudunk fogni 1-2 szép pontyot, és nyilvánvalóan is próbálkozok mással, mint ezzel. Illetve, ugye ami szintén egyértelműen jól működik, az a Tornado aktivátor gél és a Tornado aktivátor spray. Mind a kettő érezte a módszer ízesítésben. Ez egy gyönyörű szép aranyhal. Kívánok is egyből 3-at. Ebből az első, hogy nagyobb halat fogjak, mint a te legnagyobb halad volt. Ó, de imádom, amikor a 4,20 m Royal Method Carp Féderbot így meggörbül februárban. Hihetetlen, hogy milyen jól dolgozik ez a bot, és hihetetlen, hogy milyen jól dolgoznak ezek a halak ebben az időszakban. Ezek beladnak apait, anyait. Azt gondolom, hogy ez lesz a mai nap utolsó hala. Még egy jó fél óra, aztán besütítedik. Nagyon bízom benne, hogy az akadósor mellett már elbírtam hozni, mert totál abban az irányba van.
Fú, hála jó égnek, elbírtam onnan húzni. Meg is volt akadva egyébként. Valami fagaljat, valószínűleg az akadósornak a szélét elérhette. Öreg hal tudja, hogy merre kell menni, tudja, hogy hol lehet megszabadulni a horoktól, de most szerencsére elfordult onnan. Most már a meder közepe irányába vette a menekülést. Tippelj Ádám, mi volt a csali? Brutális máj, legend mellett, a sötétebbik színű. Ez így igaz, csak most föltettem, képzeld el, a wafter helyett a sinkinget, a süllyedőt. Mondom, hogy ha ennyire ez a pelet, ennyire az ízesítés bejön nekik, akkor vajon mit szólhatnak a süllyedő változatához, ami lenn marad a mederfenéken, de lassan oldódik. Hát megkaptuk rá a választ. Itt van. Ez is megvan. Fú, de jó. Várjál, fogom a végét. Ez igen. Gyönyörű. Ennyi maradt a peletkéből, így leoldódott. Van egy elég markáns jellegzetessége ennek a halnak. Van itt egy csík középtájon rajta, és hogy átfordítom, ez ugyanúgy folytatódik, olyan, mintha kiskorában hálóban megszorult volna, de szépen begyógyult, befort, és hibátlan, erős, egészséges hal lett belőle. És ő örvendeztetett meg engem. Most így a télen. Fú, de szép hosszú hal. Végighorgáztuk az egész napot, lassan bestítedik, ide befejeznünk a horgászatot. Amikor idefelé jöttem, ugye komoly dilemma volt bennem, hogy vajon mi történik a pontyokkal, mi történik a halakkal hidegfront betörése előtt. Hát megkaptuk a választ. Soha rosszabb horgásznapot nem kívánhatnék magunknak, főleg így télen. Szóval gyönyörű szép pontyokat fogtunk, fantasztikus horgászélményekben volt részünk, miközben folyamatosan figyelemmel kísértem a légnyomás, és azt láttam, hogy egyre jobban zuhan, ami jelzi a valóban érkező hidegfront betörését, illetve a háttérben talán látszódik, hogy a felhők is feloszlottak, így a nap végére, estére végre elállt az eső is. Szinte biztosra veszem, hogy az érkező hidegfront kitolja majd a felhőket, kitisztul a légkör, és bejön a kőkemény hideg. Ádám, fogtál már valaha ezen a vízterületen a brutális májcsalival akár egy darab halat is? Nem, még soha, ám ezek után nem kérdés. És kapásom van, Gábor, húzza! Itt a búcsúhal. Ezek után nem kérdés, hogy ki kell próbálnod. Nem kérdés, hogy ki kell próbálnom, hisz ez a hal is erre csábult el. Hallod, etióp végszót? Micsoda húzós kapás februárban. Egész nap nem volt ilyen jó kapásunk. És nézzük, most is húzza. Mindig mondom, hogy az élet legnagyobb forgatókönyvrendező. Ettől jobb befejezést. Hányszor volt már olyan, hogy az utolsó pillanatig bent hagyott boton érkezett meg a nap egyik legszebb hala. Ez is jónak és jó halnak tűnik ám, igen. Figyelj, én kiveszem az összes többi botunkat, ne is legyen útba, jó? Jó, rendben, köszönöm, Gábor. Én már láttam egy gyönyörű szép tőponty. Az utolsókig küzd. Ez igen. Gyönyörű szép tőponty. Méltó befejezése a napnak. Ádám, ez a nap egyik legnagyobb pontja. Szerintem a legnagyobb, Gábor. Hát, mivel nem mértük egyiket sem, így nem tudjuk, de hogyha a legnagyobb, akkor te is érdemelsz valamit. Kösz, Gábor! Felebálni egy ilyen hal után. Köszönöm a horgászatot. Köszönöm, én is, hogy itt voltál, Gábor. Fantasztikus élmény volt.